vezér és Pogány serege kényelmesen pöffeszkedett Pécs városának erős várában. Szolgasorba kényszerítették a pécsi polgárokat. És a keresztény hit helyett idegen istenek tiszteletét követelte. A törökök ettek, ittak, mulattak. Ám fülébe jutott ez dicső Zrínyinek. És összesugott pajtásával, az osztrák Wolfgang von Hohenlohéval. Menjünk, vágjuk le pár török kutyát! Toboroztak egy sereget, akik szintén török vágó kedvükben voltak. Elvágtattak Pécs városához. Ám amikor meglátták a hatalmas várfalat, elbizonytalanodtak. Senki sem merte elindítani az ostromot. Küprülü Ahmed is megérezte a keresztény vitézek elbizonytalanodását. És egész seregével gúnyolódni kezdett. Felmúlt az idősök, csak gúnyolódtak, gúnyolódtak és gúnyolódtak. Ekkor a derék Zrínyinek egy pondorlatos ötletet támad. Felkiáltott a töröknek, hogy ha valóban bátor, jöjjön ki a várból és vívjanak meg nyílt terepen. Küprülü Ahmed elfogadta a kihívást. De azért vitte magával az egész seregét. Ám Zrínyi és Hohenlohe ettől csak még bátrabbak lettek. Elkezdték csípelni a törököket. Azok csak hullottak, hullottak és hullottak. Ám észrevette Zrínyi, hogy Eszék irányából mindig újabb török seregek kerülnek elő. Átlovagott szélsebesen Eszékre, míg Hohenlohe tovább csípelte a bárgyú törököket. Amikor megérkezett, felgyújtotta az ott lévő hidat, amin a török utánpótlás seregek masíroztak. A kétségbe esetten felzselődő utánpótlás sereg a folyóba ugrált, hogy eloltsa magát. Ám mivel nem tudtak úszni, vízbe fulladtak. Ezután Zrínyi visszalogolt a várhoz, és Hohenlohéval félkézzel levágták a maradék sereget.